Hiába Sándor József Benedek napja, na meg a csillagászati tavasz, még mindig hűvös az idő. Jó reggelt kívánok az M1 nézőinek, Molnár Csilla vagyok. A változékony napok ellenére azonban gyönyörű fotók érkeznek hozzánk, például a záporokkal tarkított időjárásról. Ezt a képet Fehér Renáta készítette Badacsonyban. Nagyon szépen köszönjük neki a fotót. További érdekes nézői fotóikat pedig várjuk a már jól ismert meteorfotókukac@mtva.hu e-mail címre. A változékonyság viszont azért marad, mert van tőlünk nyugatra egy nagy kiterjedésű anticiklon, ez pedig a nyugat-keleti áramlásoknak nem nagyon enged teret. Emiatt a hűvös léghullámok érkeznek hozzánk észak felől még pár nap erejéig, tehát az ilyenkor szokásosnál hidegebb időre kell számítanunk. De ma, hála az égnek, napsütéssel indul a nap, és a nap első felében még töltődhetünk is ezzel a napsütéssel, majd ennek hatására be is indul a gomoly felhőképződés, így egyre inkább szaporodnak felettünk a felhők a nap második felében. Jelentős csapadék azonban ma nem alakul ki. Késő délután este felé északkeleten lehetnek csupán kisebb záporok, esetleg egy-egy hózápor. A csúcsértékek viszont mindenütt 10 fok környékén lesznek. A legkeletibb területeken, Erdélyben, Székelyföldön lehet hűvösebb, itt általában 3 és 7 fok közé melegszik a levegő. A folytatásban pedig egy kicsit napról napra melegszik majd az idő, eleinte még azért az ilyenkor megszokottnál hűvösebb lesz, majd ahogy haladunk a hétvégéhez, úgy már a 20 fokot is megközelíti néhol a hőmérséklet, és napról napra szelídülnek a fagyok is. Kisebb záporok azonban tarkíthatják a folytatásban is az időjárásunkat, a jövő héttől viszont csökken a csapadékhajlam, akkor már jóval barátságosabb időben lesz részünk. És ha már barátság, ma van a lengyel-magyar barátság napja, amit 2007 óta ünneplünk. A két nemzet közmédiája szoros együttműködésben az emléknapnak szentelt műsorokkal, filmekkel tiszteleg Lengyelország és Magyarország történelmi összetartása előtt. Erre készülhetünk tehát ma is. Köszönöm a figyelmüket, szép napot kívánok!